Lassan 20 éve, hogy az arab-izraeli viszonyokról gondolkodom, írok, és lényegében utasítom vissza azt az alpári stílust, amit egymással szemben gyakorolnak, össze-vissza kutyulnak, izraeliták, palesztinok, meg a legkülönbözőbb verziói önmeghatározásuknak, arról, hogy kinek milyen jogalapja van megküzdenie önmagáért, meg a másik ellen, meg egyáltalán szörnyű minden ottani állapot, és gyors ugrással jutok el a szíriai állapotokon keresztül az európai állatokig, mert az valóban állati, amit művelnek egyének, tömegbe hajtanak nagy járművekkel, rendezvényeken robbantanak bombát, ahol ártatlan százak halnak meg. Ezt normális embernek zsigerből kell visszautasítania, ez ellen tiltakozni kell. Ez egy olyan folyamat, ami megengedhetetlen Európa és világszerte. Az okok természetesen mélyrehatóak, senki nem születik úgy, hogy egy bombával a testén szeretne fölrobbanni ártatlan embereknek, ezzel kárt, tragédiát, életük elvesztését okozva. De a folyamat itt van, jelen van, és bán bennünket, mindannyiunkat fenyeget. Mégis egyének által elkövetett állati tettek vannak, ami az elkövetők által egy rossz válasz egy világjelenségre, mely oda-vissza kizsákmányolt állapotokról szól mélységeiben. Mindazonáltal a terroristák, ahogyan nevezzük őket, tetteikkel alávaló gazemberséget követnek el, ezt vissza kell utasítani, ezzel ellen tiltakozni kell, ezzel szemben kell gyógyírt találni arra, hogy hogyan lehet féken tartani a fékezhetetlennek tűnő indulatokat, de népeket megbélyegezni érte, átlépni nemzetközi szabályokat, nemzetközileg megvívott emberi jogi értékeket, ezáltal politikai hasznot harácsolva, a szélrózsa minden irányába megforgatni a menekülteket, migránsokat, bevándorlókat, fogalmakat magyarán összekeverve, szintén alpári, szintén terror elemeket magában rejtő mentalitás, amit ugyancsak vissza kell utasítani. Egyszerűen a normalitás útját kell követni, és a normalitás útja minden szélsőséges mentalitást kizár.